Ha podcastelésre és mixelésre gondolunk, a legtöbbeknek a Rode Rodecaster jut eszébe, és még mennyivel jobb lett a kettes verzió. Nekem azonban mindig hiányzott belőle valami. Nem tudtam teljes szívvel ajánlani, és most már értem miért, és megszületett a legjobb választás ebben a kategóriában, legalábbis szerintem. A Mackie DLZ kreátor egyszerűen lesöpri a konkurenciát. Ma jelent meg, én pedig megjelenés előtt tesztelhettem, és mindent elmesélek róla nektek. Lesz jó kis unboxing, funkciók áttekintése, átbeszéljük, hogy kinek éri meg, és a végén elmondom, hogy mitől annyira ütős, amiért nem is éri meg máson gondolkozni. Szóval nézd végig a videót, hogy megtudd miért. Kezdjük is el, de előtte intro. A Mackie DLZ kreátor egy mixer, ami profi hangminőség elérésére lett tervezve. A jobb minőség mellett könnyebb kezelni, és szerintem a dizájnja is ütős. Hogy spoilerezzek kicsit, mi a legjobb benne? Hogy mind a kezdők számára, mind a profiknak tökéletes. Mindegy, milyen szinten vagy. Mindjárt elmondom, mire is gondolok. Vannak különböző módok, és ezeknek köszönhetően akár egy kattintással is használhatod a beépített AI-nak köszönhetően, de a legutolsó részletig is szét lehet konfigurálni, testre szabni. Jöjjön az unboxing. Már a dobozban látjuk a prémium szintet. Egyből maga az eszköz köszön vissza, a keverőhöz kapunk ugye egy USB-C és tápkábeleket is. Maga az eszköz modern, teki dizájnja egyből a 10,1 hüvelykes nagy felbontású érintő kijelzőre irányítja így a figyelmünket. Annyira intuitív módon lehet kezelni, de erről majd később. Ugyanis emellett 9 fader, pedek és a tipikus csatornagombok találhatóak rajta. De igazából nem is a design a legizgalmasabb szerintem. A DLZ kreátorral rengeteg profi szintű funkciót kapunk, akár 4 mikrofont is támogat, mindegyiknek dedikált, magas minőségű preampje van, ugye előerősítője, konkrétan 80 decibel gainig lehet menni, tényleg kristálytiszta hangot tud nyújtani. De ha mindez nem lenne elég, akkor akár 3 további külső eszközt is csatlakoztathatunk analóg, Bluetooth vagy USB-n keresztül. Ahogy említettem, minden sávot dedikált féderekkel és gombokkal is vezérelheted, némíthatod, kontrollálhatod. Ezek mellett még 6 programozható pad is van, amit 4 bankben lehet rendezni, tehát összesen 24 egyedi hangot tudunk bekonfigolni. Amiről mindenképpen kell még beszélnünk, az a különböző módok, amiről mondtam, ugye, hogy visszatérünk rá. Ezeknek köszönhetően találhatja meg meg egy kezdő és egy profi is a számításait. Ugyanis kezdve az Easy móddal, ami AI-jal automatikus beállítást és munkafolyamatokat kínál, már ez is közel tökéletes és szinte profinak nevezhető minőséget kínál. Ha azért ennél jobban szeretnénk állítani néhány dolgot, akkor az Enhanced móddal pontosan ezt érhetjük el. Mélyebb testre szabás, akár csatornánként. De kapunk egy Pro módot is, ahol a legapróbb részletekig állíthatunk be mindent is. Ezzel pedig elérkeztünk ahhoz a két funkcióhoz, amivel szerintem letarolja a DLZ mixer a piacot. De mielőtt bemutatom, ha tetszik a DLZ és a videó, akkor nyomj egy lájkot, kérlek, nagy segítség lenne. Sőt, akár meg is oszthatnád a videót valakivel, hogyha úgy érzed, hasznos lehet számára. Szóval, úgy tudnám leírni, minthogyha egy saját hangmérnököt is kapnánk a keverővel. Szóval, a két funkció neve Mix Agent és Automix. Az utóbbi automatikusan szinkronizál, hogy minden hangsávot jól lehessen hallani, még akkor is, ha egyszerre többen beszélnek. A Mix Agent pedig egy úgynevezett Setup Assistant által optimalizálja a gain-t, ugye a hangerőt és magát a hangminőséget is. Hogy kinek ajánlanám? Tartalomgyártóknak lett tervezve. Akár most kezdesz bele, vagy már évek óta tolod, legyen szó vlogolásról, streamelésről, vagy podcastelésről, de akár zenéléshez is, hangalámondáshoz is tökéletes társ, az automatikus beállításoktól a haladó funkciókig, mindez egy felhasználóbarát és könnyen kezelhető csomagban. Tényleg új szintre emeli a tartalomgyártást, és mindezt annélkül, hogy mélyen a pénztárcánkba kelljen nyúlni.
Apropó ár, a DLZ Creator szerintem tökéletes árérték arányt talált meg, 340 ezer forintba kerül. Hiszen a Rode Rodecaster Pro 2 300 ezer forint, és akár hozzá vagy más versenytársakhoz képest sokkal több funkciót és magasabb minőséget kapsz a pénzedért. Amúgy már előrendelhető a Meki oldalán, és júniustól lesz elérhető Európában. Na mit szólsz ezekhez? Szerinted is ez a legjobb választás? Folytassuk a beszélgetést a komment szekcióban, és írd le a véleményed, és akár azt is, hogy jelenleg mit használsz. Szerencsés vagyok, hogy megjelenés előtt tudtam egy kis időt tölteni a DLZ Creatorral, és hát mit mondjak, engem nagyon lenyűgözött. Tényleg tartalomgyártók fejével gondolkoztak a tervezése során, szinttől függetlenül. A MixAgent technológia számomra egyfajta garanciaként szolgál a profi hang elérése érdekében. Elegendő port, erősítőkkel, több kapcsolódási lehetőség, intuitív érintő kijelző. Talán azt is mondhatjuk, hogy ennél több nem is kell. Ez a több résztvevős audio következő szintje. Persze, ez csak egyik része a képletnek, hiszen ha a mikrofonod nem megfelelő, akármilyen jó lehet a mixered, ezért érdemes ezeknek is utána nézned, és a teljes csomagot összeraknod, mielőtt egy végső döntést hozol. A Mekinek is király mikrofonjai vannak, amikről van külön dedikált videóm, ide kattintva megnézheted. De ugye egy pillanatig se tűnjön úgy, hogy csak a Mekit nyomom, vagy elfogult lennék, hadd ajánljam az egyik kedvenc gyártóm, a Shure-t. Ebben a videóban a legendás SM7B-t és a kistesóját, az MV7-et mutatom be. Csekkold le! Köszi, hogy itt voltál, iratkozz fel csengővel, kommentelj, és találkozzunk a következő videóban. Mondjuk, hogy ezekben. Klik. Szia, sziasztok!